Kop, kopogok, talán ki vagyok. Óvodások játszanak ebben a különleges helyiségben, ahol a falburkolat, valamint a süppedős talaj egyaránt sóból van. A gyerekek jól érzik magukat a játékos, tornás, diavetítéses foglalkozáson. Az óvoda vezetői igyekeznek a legjobb elfoglaltságokat biztosítani az apróságoknak. Az érdeklődőket rendszeresen viszik úszni, lovagolni, az intézményben a gyerekek gyümölcsöket esznek és gyógyteákat isznak. Balogh Bálintné mégis külön örült ennek a lehetőségnek. Amikor bekerülnek hozzánk kiscsoportos korban az óvodába, megnövekszenek a betegségek számai, tehát gyakoribb a hőrfurút, gyakrabban köhögnek, gyakrabban lesznek náthásak. Ez egy közösségben érthető is. Ezt majd idővel kinövik a kisgyerekek, de hát prevencióként és megelőzésként is használjuk azt, hogy ide látogatunk a sóbarlangba. És valóban, a foglalkozás ideje alatt időnként köhögést hallunk, ami a szakemberek szerint jó jel. Ez ugyanis a sópárával dúsított levegő hatását jelzi. A megelőzés szempontjából nagyon fontos, mert a gyermekek, ha poros, szennyezett levegőt lélegeznek be, akkor maga a só az ezeket a szennyeződéseket felszakítja, plusz, ha mellette van váladék, akkor azokat is. És terápia szempontjából is nagyon jó, ha a gyermek megfázott, beteg, akkor pedig a nyálkahártyán megülő váladékot leválasztja, feloldja, és a gyermek ezt ki tudja köhögni. Ez a sóbarlang nem csak a levegője miatt különleges, hanem azért is, mert az itt található több tonna sótégla és sóőrlemény egyaránt a Himalájából való. A több millió éves képződmények egykoron a mindent elárasztó őstengerből származnak. Az óceán visszahúzódása után a hihetetlenül nagy nyomás alatt végül létrejöttek a vöröses árnyalatú sókristályok. Azáltal, hogy a sók meg vannak világítva, azáltal itt érvényesül ez az úgynevezett ennek a sótéglának a színterápiája, a fehértől az egészen sötét vörösség barnáig, ez az úgynevezett 600-700 nanométeres fényterápia, ez egy úgynevezett meleg színtartomány, ami azt okozza, hogy ez a fény ugyan matt, de nagyon kellemes a szemnek, nagyon nyugtató, és ezáltal a gyerekek egy olyan jó fél órán belül úgymond megnyugszanak. És most hangozzon el egy szülőknek szánt jó tanács. A megfázásos időszakban a gyermekek számára különösen hasznos lehet az orröblítés, melyet egy gyenge sóoldattal kell elvégezni. Ennek az átmosásnak az a lényege, hogy ezekben a váladékokban a kórokozó baktériumok megülnek, felülfertőződés történik, jönnek a lázas állapotok. Ezt el lehet kerülni azzal, hogy amikor a gyermek megfázik, akkor az orröblítéssel, orrmosással, amit itt a kis gyermekek számára készített orröblítőkvel el lehet végezni. Lemossuk a nyálkahártyáról a nyúlós váladékot, ezáltal tisztítjuk a felszínt, és a kórokozóknak nem adunk terepet arra, hogy szaporodjanak. A sóterápia természetesen nem csak a gyerekek számára ajánlott. A finomítatlan kristálysó kedvező élettani hatását hosszasan lehetne sorolni, az ugyanis a légutak mellett a bőrre, a szemre, sőt még a hajra is jótékony hatással lehet.